Láthatjátok, most jó sok vendégünk van. Szokás szerint első pontban arra kérem azokat a vendégeinket, akiket eddig nem hallhattunk, hogy egy rövid reflexiót mondjanak az előadással kapcsolatban, és aztán lesznek még nekem is kérdéseim, meg hát majd a hallgatóságot is bevonjuk utána. Kedves hallgatóság, Holmi László vagyok, korábban a Tápőszelei Gémbanknak voltam a vezetője, most mint félig nyugdíjas, épp a felmondási időmet töltöm, úgyhogy rendkívül sok idő van. Vida professzor úr, nagyon régen találkoztunk először, a Rákóczi gimnáziumba jártam, amikor ő biológiára tanított engem, ha jól emlékszem, talán 1960-ban, 61-ben. Nem most volt, szóval elég régen. Úgyhogy hallgatva az ő előadását, elég zavarba vagyok, hogy egy ilyen apró kis témáról, mint ami az agrobiodiverzitás, illetve az agrobiodiverzitás megőrzésre, hogy lehet olyan élvezetesen és kimerítően mondani bármit. Hát talán azt mondanám, hogy hát ebből élünk nap mint nap, tehát hogyha ez a kiterjedésében és nagyságában a mezőgazdasági területek, mezőgazdasági élőlények diverzitása nem olyan hatalmas, mint a bioszféra egészévé, azért ez közvetlenül hasznos nekünk. Ezt manipuláljuk a legjobban, tehát a hibák is, a problémák is sokkal élesebben jelentkeznek, és az a diverzitás vesztés az borzasztó gyors, sokkal gyorsabb, mint a bioszférában. Itt csak azt, hogy az időtávlatot, hogyha figyelembe vesszük, hogy kb. 10-12 ezer évvel ezelőtt kezdődött el a földművelés, növénytermesztés, és az elmúlt 100-150 évben a hatalmas nagyszámú tájfajta és termesztett fajták gazdagsága olyan rohamosan csökkent, hogy például a FAO becslése szerint kb. A 75%-a a kultúrnövény genetikai diverzitásnak elveszett az elmúlt 100-150 évben. Tehát ha ez ilyen gyorsan fog folytatódni, akkor hát egy-két nemzedéken belül nagyon nagy problémák adódhatnak az élelmiszer termelés, előállítás és átvezetés és egyéb mezőgazdasági jellegű javak termelésével. Úgyhogy csak ezt akartam röviden mondani, és tovább is. Én Ágyár József vagyok, a Szent István Egyetemen dolgozom, és most egy ilyen csinálat a parlamenti képviselőként is próbálok abból valamit átvinni az életünkbe, amiről egyébként korábban sokat gondolkodtunk, agrár környezetgazdálkodás címén, agrárrendszerekkel foglalkoztunk kollégáimmal együtt. Hát őszintén szóval nagyon nagy zavarban vagyok, mert ahhoz a nagy előadáshoz, amit professzor mondott, egyrészt nagyon sok mondandó lenne, mert sok ponton lehetne kapcsolódni, másrészt nem akarok visszaélni a türelemmel, és talán inkább a kérdések lennének izgalmasak. Mégis azért talán 3 rövid megjegyzést tennék. Az egyik, ami így közben eszembe jutott, és talán a világnak az egyik baját is jól leírja, hogy tudniillik maga a tudomány és a fejlődés oly mértékben az analitikus tudományok irányába ment, hogy nincs már képünk a világról. Egy olyan víziója van az embernek erről a helyzetről, mint hogyha kiki egy kis gödörben ásna egyre mélyebbre, már a talajvízben vagyunk, derékig benne állunk. Akik azonos gödörben vannak, talán még értik egymás nyelvét, de az se biztos. De fölülről ezekre a gödrökre nem néz rá senki, nem alakulnak ki képek. Pedig hát a mozaikgyártásnak is az lenne az értelme, hogy képeket rakjunk össze, és egy működő világot próbáljunk, vagy egy működő, képes, fenntartható világot próbáljunk magunk körül fenntartani. Szóval nekem nagyon nagy élmény volt, ha szabad ezt a szubjektív megjegyzést tenni,
hogy egy összefüggő képet rakott össze professzor úr nekünk azokból a részismeretekből, amit egyébként a résztudományok, mint mozaikokat összeraknak, de nem áll össze az a kép, ami segíthetne bennünket a problémák megoldásában. A másik megjegyzésem az, hogy valóban ember nélkül a Föld valószínűleg jól működne, de ez nem egy reális forgatókönyv. Tehát valami olyan rendszereket kéne kitalálnunk, ahol együtt tudunk élni ezzel a természeti rendszerrel, úgyhogy közben az ember is megy előre. Tehát része az ember ennek a folyamatnak, nem egy ember nélküli egyensúlyi állapotra törekszünk nyilván. Arról az üvegnyak példáról, amit említett professzor, azért az jut az embernek eszébe, hogy érdekes lenne arra vonatkozóan is forgatókönyveket előállítani, hogy vajon kik jutnak át azon az üvegnyakon. Nekem az az érzésem, hogy nem a jövő társadalom szempontjából legjobb, genetikai alkatú, hogy maradjunk a témánál. Egyedek jutnak majd át ott azon az üvegnyakon, hanem épp a társadalomnak az a része, amelyik a problémákat ma is okozza. Kisebb esélye van túljutni talán az üvegnyakon azoknak, akik ma a társadalom többségét, vagy a világ népességének a többségét jelentik, megteremtik maguknak ezek akik egyébként is fölül vannak, azokat a túlélési technikákat és lehetőségeket, hogy átjussanak az üvegnyakon. Ez közben jutott eszembe, amikor ezt a példát mondta. Érdekes lenne. Talán a mezőgazdasággal kapcsolatban annyit hadd tegyek hozzá, nagyon érdekes ilyen történeti elemzéseket láttam például a közép-európai flóra diverzitásával kapcsolatban. Hogyan is változott ez a növényvilág sokszínűsége Közép-Európában, és azt látja az ember, hogy nem a mezőgazdaság, és nem a természet birtokba vétele önmagában az, ami csökkenti a biológiai sokszínűséget. Sőt, döbbenetes módon azt látja az ember, hogyha kíméletesen ilyen mozaikokban, ahogy birtokába vette az ember a zárt ökoszisztémákat, egy erdei vagy más ökoszisztémát, ablakokat nyitott ezen a rendszeren, ezzel valószínűleg az élőhelyek sokaságát hozta létre, amelyek egyébként ott nem voltak jellemzők arra az zárt rendszerre, és így egy sor faj számára életteret, lehetőséget nyitott. Valószínűleg ezzel függ össze, nagyon érdekes, ez egy német elemzés, ami azt mutatja, hogy egészen az ipari forradalomig, ha az ipari forradalom körüli Közép-Európa flóra diverzitást 100%-nak vesszük, akkor itt épp ez szerint a vizsgálat szerint Krisztus előtt 4500 környékén ennek a fele sem volt a közép-európai flóra diverzitása. És az ipari forradalomnál történhetett valami. Egyfajta túlhasználati lehetőséget kínált az ipar azokkal a mesterséges anyagokkal, amiket előállított, amit a természet nem tolerál. Nem tudja kiheverni az ilyen típusú, egyfajta olyan intenzitás növekedés zajlott le valószínűleg a körzethasználatban, ami meghaladja a toleranciáját ezeknek a rendszereknek. Ez az elemzés épp azt mutatja, hogy a 2000-es évre az ipari forradalom óta mindazt a diverzitás növekedést elveszítettük, és persze egy másfajta összetételről van már szó most. Mindazt a diverzitás növekedést elveszítettük, amit pedig ez a kíméletes, mozaikos, ablakonkénti igénybevétele a természetnek, azt tulajdonképpen fölépítette és növelte ezt a biológiai sokféleséget. Igen, sokféle, nem akarok visszaélni a türelemmel, mert hogy szeretnék még talán egy példát, hogy a mezőgazdaságnak milyen rendszerei is azok, amelyek problémát okoznak. Azok a rendszerek, amelyek tehát túlhasználják a környezetet. A környezetnek érzésem szerint, és én ezt Sejétől veszem, Seje János Stressz-distressz nélkül című munkájában ír arról, van az idézet is előttem, de nem olvasom föl, mert spórolok az idővel, hogy az alul és a túlhasználat is valahogy distresszt okoz. Tehát mindenkinek megvan az életritmusa, talán így lehetne, ami őrá jellemző, ahol jól érzi magát. És ha ez alatt pörög, akkor az unalomtól fog megbetegedni, ha e fölött pörög, akkor valószínűleg infarktust kap, és ebbe pusztul bele. Hogy most nagyon egyszerűen, vulgárisan próbáljam lefordítani. Az az érzés az embernek, hogy a természetnek is, és a tájaknak is, a termőhelyeknek is megvan egyfajta természetes használati intenzitása, ami mondjuk így a táj jól érzi magát, amit elvisel, amit tűr, amit nagyobb károsodás nélkül el tud viselni. Tulajdonképpen olyan rendszereket keresünk a mezőgazdaságban is, amelyek a tájaknak az adottságaihoz ilyen módon alkalmazkodnak.
És ezek a rendszerek ott kialakultak a tájakon. A szerves fejlődést nézzük, az ember kipróbált sok mindent, hogy mi hogy működik abban a tájban. Ez olyasmi, mint az evolúció maga, a biológiai evolúció. A fogások, a módszerek evolúciója is lezajlott, ha szabad így mondani, és az ember kipróbálta, hogy mit működnek ott. Nem kellene mást csinálnunk a mezőgazdaság esetén, mint ezt a szerves fejlődési folyamatot újra fogalmazni. Megtalálni azokat a gazdálkodási formákat és intenzitási fokokat, amelyek a különböző helyekre jellemzőek. Ezt nevezzük környezet- és tájgazdálkodásnak. Hogy ez mennyire ellentétes az iparszerű rendszerrel, talán ezt még megengeditek egy példával, mert például az iparszerű rendszer ezzel a tőke megtérülés hatékonyságával operál, úgy is lehetne mondani, hogy ez ugye a befektetői érdekek mentén megvalósuló gazdálkodás, talán nem is mezőgazdaságnak nevezném, mert a mezőgazdaság mindig is több volt, mint egyszerű árutermelés. A tájat, élővilágot termelt, ha szabad így mondani, föntartotta a körzet egyensúlyát, egy élhető körzetet tartott fönn, és ráadásul munkát, megélhetést adott a közösségeknek, és mindezt mellőzi az iparszerű rendszer. Egy szempont vezényli, így is szoktam mondani a hallgatóimnak én is, hogy egyfajta együgyű mezőgazdaság, több értelemben is érthető, együgyű iparszerű, primitív mezőgazdaságnak lehetne ezt igazán nevezni, mert hogy egy ügyre koncentrál, ez pedig a tőkebefektetés hatékonyságának növelés, a hatékonyság növelés. És hogy ez a törekvés egy zárt rendszerben, mint amilyen a Föld, hogy egy dimenzióban maximalizálni akarom az eredményt, ebben a bizonyos gazdasági befektetői dimenzióban, ez katasztrofális következményekkel jár, akár a környezeti dimenziót nézzük, akár a társadalmi dimenziókat is. A közösséget is szétzúzza, ugyanis nem csak a természetet, egy ilyenfajta megközelítés. Egy példával szeretném ezt érzékeltetni, ez a hatékonyságmánia hova vezet, és hát gondoljuk végig, ez egy szélsőséges példa lesz, de ezen talán érezhető, hogy milyen módon elképzelhetetlen, hogy ezen a nyomvonalon menjen tovább a világ, és alakítsa ki a gazdálkodását. Ugye az egyik legnagyobb problémánk a mezőgazdaság esetén, hogy kiírtja az élőhelyeket, egyfajta agrár sivatagot hoz létre, mert hogy azok az élőhelyek, erdősávok, fasorok, gyepsávok, táblaszegélyek, bolygatatlan területek, azok útban vannak és rontják a hatékonyságot. Mi ezt úgy tanultuk, én is Gödöllőn végeztem, iparszerű mezőgazdaságot tanultam, és nekem azt mondták bölcs emberek, 77-ben végeztem az iparszerű gazdálkodásnak a közepetáján, tehát mindent ennek a logikának megfelelően építettek fel a képzésben, sok minden van még mindig ugyanúgy hangzik el ebben a felsőoktatásban is. Szóval azt mondták, hogy a hatékonyság az egyes technológiai elemek részhatékonyságából áll, és a példám erre vonatkozik. Van egy olyan eleme tehát a technológiai hatékonyságnak, hogy a gépi munka hatékonysága, így tanultuk mi annak idején. A gépi munka hatékonyságát mi rontja? Hát azok a mozgások, a gépnek azok a mozgásai, amikor hasznos munkát, úgynevezett hasznos munkát nem végezünk. Vagyis ott van a fasor. Mert amikor odaír a fasorhoz, ki kell emelni az ekét, meg kell fordulni, le kell engedni az ekét. Közben semmi hasznos teljesítménye nincs, ugyanakkor a traktorosnak munkabért kell fizetni, a gép amortizálódik, az üzemanyag fogy, és a többi, ez mind rengeteg költséget jelent. Mi a legjobb megoldás? Ki kell írtani mindent, ami a gép útjában van. Ugye ad abszurdum, gondoljuk végig, hogy ennek mi a következmény, és akkor a hatékonyság maximális lehet. Hogyan? Hogy egész nap egy irányba mehessen a gép. Mert ha nem kell megfordulni, nincs veszteség, ugye? És ez a hatékonyságát növeli a dolognak. Sőt, hát ugye ez a Föld, ez egy nagyon jó idom, és ezt a gondolatot akarok lehet hozni. Ugye nem csak arról van szó, hogy mondjuk az Alföldet dózeroljuk be, és akkor a traktoros az reggel elindul, és akkor este a túloldalon megáll a traktorral, mint 10 km-es munkaszélességű géppel, mert nagyon hatékony lesz ez a dolog. Tehát a fajlagos költsége ennek a bizonyos műveletnek nagyon jó lesz, és így az egész versenyképesség, a hatékonysága a gazdálkodásnak jó lesz. Talán még egy kicsit ezt azzal is ugye lehet cizellálni, hogy kellene egy kocsmaprogramot mellé szervezni, mert ugye munkája nem lesz az embereknek, mert ez a gép járkál ott föl alá. Ki kell telepíteni ráadásul ugye a tanyákról, falvakból az embereket, mert ugye azok is útban vannak, tehát amikor megkerüli a tanyát, ott megint veszteségek keletkeznek. Ez egy kicsit már hajaz a Ceausescu féle falurombolási programhoz, az útban lévő dolgokat el kell persze távolítani. A traktorosnak, hogyha szabad egy ilyen morbid megjegyzést tenni, lehet, hogy ez még szimpatikus és lesz, mert lesz két családja. Egyszer ott alszik, egyszer itt alszik a tábla egyik végén, másik végén, hogy aztán ezt a család maga hogy értékel, ez egy külön történet. Na, ez egy zárójeles megjegyzés volt. De
A Föld az egy nagyon jó idom, egy jó alakzat, mert ad abszurdum az is elképzelhető, hogy valahogy úgy alakítsuk ezt a földgolyót, hogy körbejárunk. Tehát soha nem kell megállni. A végső hatékonyság egy golyón ebből a szempontból az, ha nem állunk meg soha. Nem kell soha kiemelni az ekét, nincs vesztesége a rendszernek. A leghatékonyabb rendszerről van szó. Azért próbáltam ezt a nagyon durva példát idehozni, hogy érzékeltessem, hogy milyen logikára épül az a környezethasználati rendszer, amit ma iparszerű gazdálkodásként próbálnak, sőt, hát azt mondhatom, hogy főáramú mezőgazdasági rendszernek számít ez ma, és mennyire ellentétes mindazzal, amiről itt az előadásban is szó volt. Nekünk nem ilyen rendszerekre van szükségünk. Olyan rendszerekre van szükségünk, és ennek megvannak a történeti és a szerves fejlődésből a tapasztalatok is megvannak hozzá, amelyek úgy állítanak el értékes, szermaradványmentes, egészséges, biztonságos élelmiszert, amire szükségünk van, hogy közben fenntartják az erőforrásainkat, ha szabad ezt ilyen gazdasági terminológiával mondani, a vízbázisainkat, a talajaink termékenységét, az élővilágot, a tájat, egy élhető környezetet tartanak fönn, vagyis a környezeti dimenzióban is elfogadható teljesítményei vannak a rendszernek, és ráadásul ezt olyan gazdálkodási formákban teszi, hogy a vidéken élő lehető legnagyobb népességnek munkát, megélhetést biztosítva, és egyfajta társadalmi stabilitást, a kohézióját, a társadalmi összetartó erőt is megerősíti. Tehát nem csak, hogy egy minőségi terméket állít elő, hanem környezeti szempontból is elfogadható eredményeket ad, és a helyi közösség szempontjából is mérhető pozitív eredménye van. Van erre lehetőség. Ha nem akarom hosszan, ha a GMO ügyhöz lesz kérdés, vagy megjegyzés, én is szívesen hozzászólni, de inkább most továbbadom a mikrofont, és lehet, hogy egy következő körben, mert ez egy nagyon érdekes történet, a multinacionális tőkének a mozgása a világban, és ez milyen következményekkel jár, és hogy jelenik ez meg ebben a fajta genetikai gyarmatosításban, amit GMO problémának nevezünk. Köszönöm szépen egyébként. A kérdés az volt, hogy az első reakciók és hát meg kell mondanom, hogy nekem több csúcspontja is volt ennek az előadásnak, amelyet Vida professzor úrtól most hallottam. De ezek a csúcspontok mégis egy szinten följebb kapcsolódtak össze, talán azért is, mert én nem vagyok szakember a kérdésben, hanem evangélikus lelkészként. Most már 8. éve a Evangélikus Hitványi Egyetemen ökoteológiát is tanítok, és alapvetően olyan etikai, teológiai, részint filozófiai összefüggésekben kerülnek elő a konkrét kérdések, amelyek azért nagyon-nagyon közel voltak, sőt, olykor a professzor úr által is megfogalmazottan voltak jelen ebben az előadásban. Az egyik ilyen az volt, hogy vajon miért van az, hogy a nagyon felkészült, nagyon belátóképes kutatók mégsem tudják maguknak kijelölni a helyes utat, akkor, amikor arról van szó, hogy a kutatásukat esetleg tudják, hogy mások rossz célra fogják igénybe venni. Vajon miért van az, hogy nem tudnak ellentmondani, nem tudunk ellentmondani akkor, hogyha úgy érezzük, hogy hirtelen perspektívák nyílnak, utak nyílnak, és úgy érezzük, hogy ott számunkra valamilyen előny fog kialakulni. Csak most az első hozzászólásban hadd legyek egy kicsit elfogult, hivatkozom Lutherre, aki ugye azt mondja, hogy tagadja az akarat szabadságát abban az esetben, illetve abban az értelemben, hogy azt mondja, hogy valójában nem vagyunk tökéletesen urai az akaratunknak, hanem az akarat, mint racionalitás olyan szempontoknak engedelmeskedik, amelyeket mi nem látunk át. Adott esetben, hogyha Isten veszi, vagy ha ugye etikailag vagy jó veszi igénybe, akkor a jót szolgáljuk a racionalitásunkkal. Hogyha pedig az ördög, a rossz veszi igénybe, akkor pedig a rosszat szolgáljuk kényszerűen ezzel a racionalitással. Ez egy alapvető dilemma, amelyet, hogyha sikerül eldönteni, vagy hogyha mindannyiunkban megvolna az a képesség, hogy a jót tudnánk választani, ugye, amiről pedig Pál apostol is ír, hogy maga is csodálkozik, hogy miért van az, hogy bár látja a jót, és felismeri, mégsem tudja tenni, hanem csak észre. Tehát, hogyha így tennénk, ha így volnánk képesek tenni, akkor valószínűleg nem is volna ez kérdés, ami most itt kérdés, és nem is kellene itt ülnünk. Ugye, hát erre azért vannak alap megoldások, például Vörös Sándoré, most még egy evangélikus említettem, többet nem fog. Például Vörös Sándoré, aki ugye ezt mondja, hogy van egy ilyen rövid lebontás, hogy haladás, halad, adás, hal, ad,
ás. És akkor az ember úgy elgondolkozik, hogy valóban ez a haladásnak egy elfogadható, legitim formája, hogy térjünk vissza az alapokhoz. Ugye az ás ilyen értelemben az agrikultúra, a kóló szó, nem csak az agrikultúrának a szó, hanem a kultúrának és a kultusznak is, tehát voltak épp az egész kultúránkat átfogó rendszerről van szó. Hát valóban ez volna a jövő útja, hogy keressük meg az első originális természetünket, a közvetlen kapcsolatokat, a földdel való kapcsolatot, a közösséggel való kapcsolatot, az emberekkel való kapcsolatot. Biztos, hogy bizonyos értelemben igen, de az is biztos, hogy annyira komplikáltak már azok a rendszerek, amelyeket létrehoztunk, nem csak a gazdasági, hanem az eszmei rendszereink is, hogy ezt így ilyen nagyon egyszerűen nem fogjuk tudni meglépni. Itt van kifejezetten szerepe az etikának, és hát én a következő hozzászólásaimban sem fogok tudni mást tenni, csak ilyet mondani, úgyhogy most abba is vagyok, most a következő alkalommal kifejtem. Nem könnyű megszólalni. Én Molnár Zsolt vagyok, és én kutató vagyok, botanikus, és nem vagyok professzor, tehát nem tudom olyan magas szintről látni az előadásra a témát, mint a korábbi igazgató. Igen, a ország másik legnagyobb, magasabb botanikus vagyok. Viszont én elég sokat gondolkodtam, családapa vagyok 18 és 16 éves gyerkőcökkel, akik számára alakítjuk a Földet olyanná, amilyenné. Tehát magáni emberként is megélem a felelősséget. És én úgy szoktam mondani, hogy szerintem egy kutatói témaválasztás azt úgy kell elképzelni, mint egy hagymaburkot. Tehát kutatni nem lehet mindent, mert az egy felszínes lesz, akkor nem lesz kutatás belőle. Tehát mindenképpen a kutatási téma valami nagyon szűk téma lesz. De e köré úgynevezett, én úgy hívom, hogy holisztikus burkokat érdemes építeni, tehát érdemes különböző szakterületekkel fölvenni a kapcsolatot és közös kutatásokat végezni. Aztán ezek a burkok egyre tágasabbak lesznek, és legkívül ott van a művészet, illetve a vallás, ami a kutatási feladatunk része, mint egy nagyon külső burok. Tehát ezek nem egymástól elszigetelt dolgok. És ennek kapcsán mondanék egy példát arra, hogy hogyan jelenik meg egy hétköznapi kutatásban a különböző látásmódoknak az összekapcsolása. A Conservation Biology-ban jelent meg egy cikk, abban vannak ilyen fórum jellegű cikkek, ilyen filozofikusak, az úgynevezett lassú tudásról és a gyors tudásról. Ez úgy hívják, hogy slow knowledge és fast knowledge. És hát nagyon érdekesen, amikor valaki egy konkrét kutatási tevékenységről, amikor valami döntés elé kerül, akkor ez a nagyon egyszerű dihotómia segíthetetlen. Úgy definiálta a szerző, hogy az a lassú tudás, amit valaki kitalál, kifejleszt, és mielőtt elterjedne a világban, tesztelődik. Nagyjából a régi, hagyományos kulturális tudások zöme ilyen, tehát felfedeztük a búzának a hasznosíthatóságát, de mire Közép-Európában megérkezett a búza termesztés, már 1000 vagy nem tudom 2000 évet tesztelődött, és úgy ért ide. És akkor van egy gyors tudás, ami nagyon érdekes, mielőtt tesztelnék, elterjed. Erre nem csak a GMO jó példa, a mai életünk legtöbb dolga ilyen. Nagyon jó példa erre az internet. Nekünk otthon nincs internetünk, tehát én látom a gyerkőcöknek a fejlődésen, hogy milyen internet nélkül élni, ők el tudnak járni valahova internetezni, de tévénk sincsen. Tehát magyarul vannak olyan dolgok, amiket nem tudunk, hogy a gyerekeink fejlődésére milyen hatással van, vagy a mi személyiségünkre milyen hatással van. Ezeket gyors tudásnak lehet nevezni. Úgyhogy viszonylag hamar rá lehet jönni, hogy a gyors tudás lehet egy régi tudás és lehet egy gyors tudás, mondjuk a 19. században, amikor lecsapolták az Alföldet, és akkor kialakultak bizonyos mezőgazdasági dolgok, azok nagyon régi dolgok, hát 150 éve voltak, de akkor teszteletlenek voltak. Hiába nyúlunk vissza esetleg a régi dolgokhoz, meg kell néznünk, hogy ez egy tesztelt tudás vagy nem. Illetve ma is vannak olyan dolgok, amiket csak 5-10 évet csinálunk, de 5-10 év elegendő. Ha elegendő a teszteléshez, akkor mondhatjuk azt, hogy ez egy tesztelt lassú tudás. És mondok egy példát rá, hogy legyenek virágok is már ebben az előadásban, mert a professzor nem tudott szép virágokat a diverzitásról. Képleteket, a képletek diverzitását láttuk. A végén ott volt igen a parasztoló harangvirág. Képzeljünk el egy szép orchidea gazdag rétet, nem messze innen, Ócsán vagy Tavason. És volt egy nagyon jó botanikus a 80-as évek közepén, Seregies Tibor, aki kitalálta, hogy ezeket az orchideás réteket most megmentjük. Nagyon-nagyon jó biológus, nagyon jó botanikus,
és látta, hogy ezek az orchideák virágoznak, majd termést érlelnek, elhullatják a magvaikat. De a parasztok lekaszálják ezt május végén, június elején. Még amikor az orchideák virágoznak, vagy valamelyik csak bimbózik, és már jön a kasza és levágják. És bevezetett egy olyan természetvédelmi kezelést az orchideák érdekében, hogy várjuk meg, még elvirágoznak, meg magot hoznak. És akkor vágjuk csak le, hát ez augusztusra sikeredett. Na de mit csináltak közben többi növények a réten? Ugye jött a nyár, és a tápanyagjaiknak egy jelentős részét a füvek lehelyezték a gyökérbe. Mert hogy jött a nyár, be kellett tartani volna. Igen, ám csak nagyon sok növényt csinálta meg ezt több éven keresztül, a gyökér meg elbombototta, lebontották a talajban, magyarul elkezdett trágyázódni a talaj. Most az orchideák mindent szeretnek, csak a trágyázást nem. Ráadásul a füvek, miután nem lettek lekaszálva akkor, amikor a legéreterősebbek voltak, hanem hagytuk őket megerősödni, ezért kiszorították az orchideákat. Na most Tibor 15 év alatt körülbelül rájött arra, hogy hát ő megtrágyázta a rétet és kiirtotta az orchideákat. És akkor jött a Máté András, és elkezdte kérdezgetni a helyi gulyásokat, juhászokat, parasztokat, hogy na, hogy is volt ez régen ezeken a réteken, és miket hogy csináltak, és kiderült, hogy nem is kaszálták ezeket a réteket, igazán tehénnel legeltették. Most el tudjuk képzelni, amikor egy tehéncsodra végigmegy az orchideás réten, és letapossa az orchideákat. Igen, ám nem csak az orchideákat tapossa le, hanem többi növényt is. És kiderült, most az Andrásnál szerint 6 vagy 7 éve csinálja ezt a kezelést több ezer hektáron, így megy fel az orchideáknak a száma a területen, mert az orchideáknak azt kell, hogy a tehén odalépjen, a füvet egy kicsit arrébb nyomja, képződik egy üres kis talajfelszín, oda behullik a mag, és onnan kinő az orchidea. Na most, amikor arra beszélünk, hogy a természetvédelem, amit a tanár úr, Ányár tanár olyan szépen elmondott, hogy egy új mezőgazdaság, egy régi új mezőgazdaságra lenne szükség, akkor nagyon nagy kérdés, hogy honnan veszünk azt a sok-sok részlettudást, ami kell ehhez a régi új mezőgazdasághoz. És nekem az ilyen döntéseimben segít az, hogy elgondolkodok, hogy egy adott tudás lassú vagy gyors tudás nem. Ha megengeditek, még nem adom át nektek a mikrofont, hanem fölteszek egy-két címzett kérdést. Az elején már mondtam, hogy a Holly László a tápiosztalék génbanknak volt a vezetője, és lehet, hogy rosszul feltételezem, de szerintem az, hogy mi az a génbank, az nem egy teljesen triviális fogalom. Ráadásul ez a Magyarországi Génbank, ez tényleg egy elég különleges intézmény, és rendkívül fontos stratégiai és mindenféle szerepei vannak. Úgyhogy először szeretném megkérni Holly Lászlót, hogy mondjál nekünk röviden, hogy mégis mit tud egy ilyen génbank. Egyrészt mi van, másrészt ennek mi a funkciója, egyrészt akár tudományos szempontból, akár társadalmi szempontból. Tehát miért mondják azt egyes újságcikkek, hogy ez egy stratégiai, fontosságú, nemzetbiztonsági dolog, az, hogy nekünk van egy génbankunk? Nem tudom, hogy meg tudom-e válaszolni ezt a kérdést. Minden esetre maga a génbank kifejezés az körülbelül egy 30-35 évre visszanyúló használatos kifejezést, amit az Európai Növénynemesítő Szövetségén vezettek be ennek a használatát. Általában nem a szakmai körökben ezt a kifejezést nagyon ritkán használjuk, általában genetikai erőforrás központról vagy genetikai erőforrás gyűjteményről beszélünk. Voltaképpen a génbank kifejezés az jól hangzik, és mint a professzor mondta, mindenki valami kamatot vár egy vetés után. Annyiból hát a génbank kifejezésnek is jogosultsága van, hogy ezekben a gyűjteményekben olyan növényfajtákat, változatokat, főképp tájfajtákat és kultúrnövény vad rokonfajokat helyeztek el világszerte, nem csak Magyarországon, amelyek kiszorultak valamilyen módon, vagy a termesztésből, vagy egyszerűen érdekes módon a kultúrnövényeinknek az ősi vadtípusa, az úgynevezett progenitor fajok, azokat pont a termesztés, a leszármazott termesztett növény termesztése szorította ki az eredeti élőhelyekről, és így
azokban az elsődleges géncentrumokban érték ezeket a rokonfajokat a legsúlyosabb elszegényedési, vagy úgynevezett géneróziós hatások. Ugyanakkor, ez körülbelül 40-50 éve különböző kutatóknak a tapasztalatai, főképp a úgynevezett diverzitás központok, ami általában az ősi kultúrák helyei, tehát így például a Közel-Kelet, Közép-Ázsia, vagy például Dél-Amerika, Andok-vidéke, Közép-Amerika, éppen a mediterrán vidék, ahol először vonták kultúrnövényeinket termesztésbe, és itt sikerült azt kimutatni, hogy ezeken a területeken fordulnak elő a legváltozatosabb állományok. Ez Vavilov orosz genetikus nevéhez fűződik ennek az elméletnek a kidolgozása. Ő úgy képzelte el, hogy ez egyszerűen annak a következménye, hogy a legrégebb óta termesztették ott egy adott növényt, mondjuk például búzát, árpát, vagy mondjuk egy pillangos, például a lencsét, csicseriborsót. Tehát ez evidens, hogy ott halmozódott fel a legtöbb változatosság. Ugyanakkor mostanában, vagy később kiderült, hogy nem csupán ilyen összefüggései vannak, hanem speciális ökológiai adottságokkal rendelkeznek ezek a területek, általában nagyon nagy az ökológiai diverzitás, és valahogy a genetikai diverzitás is leképződött, talán úgy tudom elképzelni, hogy alkalmazkodtak ezek a növények azokhoz a körülményekhez, amelyek szintén változatosak voltak. Na most nyilván ezt a népvándorlás, törzsek vándorlása során viszonylag lassan terjedtek el ezek a kultúrnövények. Ebben a Duna-völgye Európában, illetve a Kárpát-medence kitüntetett helyet képvisel, mert a legtöbb óvilági kultúrnövényfaj ezen a csapáson haladt Nyugat-Európa felé. És így Kárpát-medence is egyike azoknak a területeknek, ahol a kultúrnövények különösen a 19. századra rendkívül nagy változatosságban, és elsősorban a tájfajta, helyi populációk változatosságában alakult ki. Na most az a helyzet, hogy szóba került, hogy a legmodernebb módszerek azok egyre leszűkültebb génállományú, vagy genetikai változatosságú fajtákat igényelnek, ez különböző agrotechnikai és egyéb szempontok igénylik ezt a módosulást, és ugyanakkor ugye egy fajtának az előállítás is egyre több pénzbe kerül, tehát akkor gazdaságos egy fajta előállítása, ha minél nagyobb területen kerül termesztésre, ezért nagyon erős ökonómiai nyomás van olyan, hogy minél kevesebb fajtáját lehető legnagyobb területen termeszni. Na most ugyanakkor ezeknek a fajták is úgynevezett tiszta vonal fajták kezdenek egyre inkább lenni. Elsősorban azért, mert ennek könnyű a fenntartás. Míg a tájfajták úgynevezett egyensúlyi populációk voltak, ahol minden termesztő, vagy aki magot fogott belőle, az legfőbb egy enyhe negatív szelekcióval tartotta fel ezeket a fajtákat, tehát nagy részt természetes szelekció eredményei voltak ezek a fajták, addig hát a modern fajtákat, és különösen a GMO fajtákat, hogy általában egy sejtből indulnak ki, egy egyettől, ez a végletekig leszűkített génállománnyal rendelkeznek, és hát volt egy olyan idő, és különösen a genetikai haladás gyorsasága elkápráztatta a nemesítőket, és azt hitték, hogy alapanyag nélkül is elő lehet állítani új fajtákat, azonban ez egyre inkább az elmúlt 15-20 évben, amikor a genetikai haladás gyakorlatilag nullára csökkent le, különösen a főbb növényeknél, akkor derült ki, hogy pótlólagos génforrások bevonása nélkül már nem lehet jobb fajták, vagy új fajták előállítani, de ahogy a professzor is említette, hogy az úgynevezett additív genetikai variáció, ha nullára csökken egy populációban, vagy pláne több populációban, vagy egy egész
fajba, akkor a szelekciós haladás is nulla lesz. Tehát képtelenség újabb fajtát előállítani, ugyanakkor ezek a fajták így is a genetikai leromlásnak vannak kitéve. Szóval ez indította arra az emberek egy részét, akiknek a változatosságban is szeretnek gyönyörködni, hogy különböző fajta gyűjtemények, növénygyűjteményeket hoztak létre, és azóta nevezzük ezeket génbankoknak, amióta a hűtött, kondicionált magtárolást bevezették ezeknek a gyűjteményeknek a fenntartására. Ez azon alapszik, hogyha szállítjuk a magvakat, legalábbis a fajok egy részénél, a túlnyomó részénél, és hideg a tárolási hőmérsékletet csökkentjük, akkor ennek a tárolási élettartamát megsokszorozhatjuk. Sokszor 25, 30 vagy 100 évekig is. És így viszonylag kis ráfordítással a generációszám csökkentésével, ami a szelektív változás vagy egyéb különböző hibák, vagy összekeveredés, mechanikai keveredés és egyéb hibák következtében bekövetkezett változatosság csökkenés, vagy genetikai erózió mérséklésével biztosítani lehet, mivel itt sokkal ritkábban kerül veszélybe a gyűjteményben megőrzött fajta vagy tétel, csak akkor, amikor valami oknál fogva egy felszaporításra szükséges. Természetesen ez csak a megőrzési része egy génbanknak, ez maga a génbank tevékenység, ugye eleve kiterjed a felkutatásra, a gyűjtésre, a felszaporítás megőrzés után pedig az úgynevezett értékelő vizsgálatra, amely alapján dokumentálni lehet ezeket a tételeket, hogyha nem is kerülnek kivetésre, azért különböző kutatási, nemesítés és egyéb célra rendelkezésre állnak. Napjainkban most már az elmúlt évek fellendülése révén a legújabb kimutatás szerint több 1400 génbankgyűjtemény létezik a világon, Európán belül az összes megőrzött, ilyen gyűjteményekben megőrzött tételszám, hát 1,9-2 millió tétel között van, ami csak az unikális egymástól különböző valamilyen különböző tételeket veszik számba. A magyar gyűjtemények körülbelül 109-110 ezer tétel tartalmaznak, ebben mindenféle növényt, ha beleszámolunk, tehát a gyümölcs, szőlő, gyógynövény, még a mikroorganizmusokat, tehát mezőgazdasági szempontból hasznos, mikroorganizmusokat, a zöldség és szépségföldi növényeket. A tápiószelei génbank az kb. 60 ezer tételt tartalmaz, ennek kb. 88-90 ezer magmintáját őrizzük különböző célokra. Részben 0 Celsius fokon, részben -20 fokon hosszú időtartamra. Ugyanakkor számítógépes adatfeldolgozás, úgynevezett génbank adatbázissal rendelkezünk, ami végsősorban európai információs rendszerrel mostanában kerül összeköttetése, ez úgynevezett EURISCO, amely egy interaktív módon lefedezhetők a Európa különböző gyűjteményeiben tárolt tételeknek az adatai. Szóval voltaképpen ilyen szempontból, a nyilvántartás szempontból tényleg egy bankszerűen működnek ezek a gyűjtemények. És akkor, ha elkezdtük a génbanknál, akkor ennek valamilyen értelemben az ellentéte, akkor a GMO kérdésre szeretnék rákérdezni. Arról már volt szó, hogy mi a GMO, hogy csinálják tudományos szempontból, de ennek még csomó variánsa van, tehát nemzetgazdasági, meg mindenféle szempontok vannak, és ezért most hát ugye erről végtelen sokáig lehetne beszélni, úgyhogy azzal szeretném bedobni ide középre a mikrofont, hogy tömören beszéljünk egy kicsit a GMO kérdésről sokféle szempontból. Egy-két gondolatot én is, ha szabad, akkor ehhez, utána már itt bevezetőben
sikerült kiprovokálnom, hogy egy ilyen kérdést föl tegyen a vitavezető. Azt hiszem, hogy nagyon röviden arról kéne beszélni, mit tudnak ezek a genetikailag módosított fajták, mert itt hihetetlen félrevezetése zajlik. A gazdáknak is, és egyáltalán társadalomnak, hogy mit tud és mit nem tud ez a kör. Aztán arról talán két mondatot, hogy milyen érdekek húzódnak meg emögött, tehát tulajdonképpen mi is az, ami mozgatja ezt az egész folyamatot. A úgynevezett első generációs GM növények, nagyjából 4 növényfajról van szó, de ami Európában jelentős lehet, az a kukorica, a szója és a repce. Mit tudnak ezek a növények? Alapvetően 2 dolgot tudnak. Az egyik az úgynevezett BT kukoricák, ami egyébként az európai fajtajegyzéken is szerepel. A Bacillus thuringiensisnek egy szakaszát ültetik be a növénybe, ennek következtében maga a növény fog mérget termelni. Méregtermelővé teszem a kultúrnövényt. Méghozzá azt a méreganyagot kódolja ez a génszakasz, amit egyébként a moly ellen kipermeteznénk, ha a kukorica állományunkat molyfertőzés érne. Ezt dipernek vagy dipernek hívják, ezt a bizonyos vegyszert. Na, ennek a hatóanyagát termeli maga a kukorica, de nem is akár, hogy minden sejtje termeli ezt a mérget. Tehát ezt a rovarölő protoxin egyébként egy fehérjét kódol ez a génszakasz, ami akkor válik toxikussá, amikor a tápcsatornába bekerül, és megöli a célszervezetet, aki elfogyasztja ezt a terméket. A Növényvédelmi Kutatóintézet ökotoxikológiai csoportja, aki megalapozta moratóriumunkat, mert egy moratóriumban, hála jó Istennek Magyarországon ezekre a fajtákra, és 3-szor sikerült már visszaverni az Európai Bizottságot is, és védjük a tisztaságunkat az országban. Szóval azok a vizsgálatok, amik megalapozták, kimutatták, hogy nem is akármilyen mennyiségben termelődik ez a méreg. Ha az egyszeres permetezést, tehát a moly elleni egyszeres permetezés hatóanyag dózisát egynek vesszük, akkor attól függően mennyi a biomassa, ami ott keletkezik, mert hogy a gyökérben, szárban, levélben, virágban, minden sejtjében a növénynek ott van, ahogy ezt ugye a genetika szabályai mondják. Tehát attól függően, hogy mennyit terem ez a kukorica állomány, 1500-2000-szeres permetezésnek megfelelő dózist termel minden hektár kukorica tábla ebből a bizonyos méregfehérjéből. Ugye ez egy része bekerül a talajba. Elképzelhető, hogy milyen hatása van a talajéletre, mert nem csak a célszervezetre hat. Pontosabban nem is igazán tudjuk, mert ilyen típusú ökológiai vizsgálatokat sem nagyon végeztek. Néhány vizsgálat született épp Gödöllőn, állattudományos kollégák végeztek a talajélővilágra gyakorolt hatásairól kapcsolatos vizsgálatokat. Azután egy újabb probléma, ez a méregtermelő képesség, miután a kukorica idegen megporza, elterjed. Tehát olyan táblákat is beporoz, és GM kukorica keletkezik ennek következtében azokon a táblákon, ahol a gazda erről mit sem tud. A méhészeknek a vizsgálatai mutatják, nem is tudtuk egyébként, hogy kukorica pollent a méhek is gyűjtik, de gyűjtik, vizsgálatok bizonyítják, 12 km távolságig el tudjuk ezt tulajdonság. Tehát egy vétlen gazdának a táblája, aki nem is tud erről, mit sem tud, az is GM kukoricává válik, és egy méregtermelő növények lesznek. Ráadásul a feje tetejére állított világ, és itt most már az érdekekről muszáj beszélni. Professzor említette, hogy szabadalmaztatják egy adott ponton ezeket a génszakaszokat, amiket beültetnek. Vagyis a közös örökségünket, az emberiség meg a világ közös biológiai alapjainak egy-egy részét bizonyos tőkeérdekek mentén szabadalmaztatják. És elképesztő a feje tetejére állított világ, mert a multi, mondjuk a Monsanto pereli be azt a gazdát, akinek a tábláján megtalálja ezt a génszakaszt, azzal, hogy elbirtokolta az ő szabadalmat, az ő szabadalmaztatott tulajdonát. Döbbenetes, miközben nem is tudott erről az egészet. Tehát ez az egyik fajtája az első generációs GM növényeknek. A másik fajtája, és ez mutatja szintén a függőséget, amiről a professzor úr beszélt, tudni kell ahhoz, hogy ezek a multinacionális cégek úgy jöttek létre nagy részt, hogy nagy vegyi koncernek, multinacionális vegyi koncernek eladhatatlan termékeik eladása érdekében azt találták ki, hogy olyan biológiai objektumokat, fajtákat állítanak elő, amik kibírják az ő mondjuk adott totális gyógyszerüket is. Tehát fölvásároltak nemesítő cégeket, nagy nemesítő cégeket, így jöttek létre ezek a hatalmas konglomerátumok, 4 ilyen van, figyeljétek.
A Monsanto, a Syngenta, a Pioneer és a Bayer, ami Európában mozog, nagy multinacionális tőkeérdekeltségek. Tehát a másik típus épp ezt a problémát kezeli, idézőjelben, vagyis totális gyomírtószer, ez a Roundup nevezetű totális gyomírtószert toleráló, kibíró szóját állít például elő, de ezt a szóját akkor érdemes megvenni, ezt a fajtát, ha veszed hozzá a vegyszert is. Ez a vegyszer mindent elpusztít a környezetében, egyedül a szója, mint kultúrnövény marad meg ezzel ezt a vegyszeres kezelést követően. Tehát kapcsolt áruról van szó. És ráadásul olyan méreganyagokról van szó, amelyek sok esetben, most nem csak épp a Roundupról van szó, a hadiiparnak a termékei voltak valamikor, és miután nem nagyon tudják, önként azért az amerikai hadsereg is mondjuk Vietnámban bevetett olyan vegyszerkészleteket, amelyeket nem tudott egyébként eladni, és akkor valamilyen módon értékesítette. Idézőjelbe teszem most megint. De nagyon komolyan ezek a motívumok is a háttérben vannak, olyan készletektől szabadul így meg, amelyeket egyébként nem tudnak piacra dobni. Egész konkrétan ugye a Monsantónak a fajtájáról Magyarország esetben szó, tehát a Monsanto moly-rezisztens kukoricájáról van szó, hogy első példaként mondtam. Ez van az európai fajtajegyzéken, erre vonatkozik a mi moratóriumunk, és két motívuma van, hogy mégis ez egyáltalán szóba jöhet. Miközben ráadásul Magyarországon nincs is molyfertőzés. Tehát ez a szépsége a dolognak, hogy az a probléma, amire ezt a fajtát előállították, az gyakorlatilag nálunk nem is létezik, ha normális a gazdálkodás, ha nem monokultúrás kukoricatermesztés van, 10-20 éven keresztül ugyanazt a növényt termesztünk, akkor nincs moly problémám, mert a normális mezőgazdaságban forgatom a növényeket, és nem tud egy oldalon felszaporodni az a kártevő kórokozó, ami az adott növényállományra jellemző. Ezt hívják vetésforgónak egyébként, tehát vannak eszközök. Tehát, hogyha normálisan gazdálkodsz, akkor nem jön elő a probléma. Akkor miért mégis ez az agitáció, ami Magyarországon is zajlik, a Tudományos Akadémia képviselői között is vannak olyanok, akik maguk kiállnak. Lehet, hogy jó hiszeműen, és maga azt gondolja, hogy professzor említette, hogy ő ezzel megváltja a világot, de azért én gyanakszom, hogy nem egészen erről van szó. Komoly tőkeérdekek mozognak, és hihetetlen összegek mozognak ezen a terepen. Egy ilyen fajta kifejlesztése valóban hihetetlen összegekben, magyar léptékkel különösen hihetetlen összegekbe kerül. Tehát ha nem tudja elterjeszteni ezt a fajtáját, ezt a selejtet, a géntechnológia első generációs selejtjéről van tulajdonképp szó, ha a kockázatokat is mind figyelembe veszük. Ha nem tudja elterjeszteni kellőképpen, akkor a részvényesei ennek a cégnek nem csak, hogy osztalékot nem kapnak, tehát profitot nem termel, hanem a tőkerészt is elveszítik. És ki van a háttérben? Például az amerikai nyugdíjalap. A Monsanto részvényeinek egy részét az amerikai magánnyugdíjpénztárak jegyzik. Tehát én értem, amikor az amerikai kongresszusi küldöttek lobbiznak itt és járják a térséget, mert hogy lehet a verseny hátrányát Amerikának ebben a helyzetben kiegyenlíteni, ha nálunk sem lesz már tiszta kukorica. Ha elterjeszti a világon mindenütt ezt a kukoricát, tehát befogadjuk ezt a kukoricát, és mi is ezt fogjuk termeszteni. Ráadásul ez segít az amerikai farmereken is, 3 millió amerikai farmer érdekéről is szól ez a történet, ugyanis az elővigyázatosság elvét félretéve ők belevágtak. Ez a fajta, ugye gyors, vagy hogy mondtad, gyors tudásnak megfelelően úgy kezdték el ezt a fajtát terjeszteni, hogy nincsenek kellőképpen ismereteink a hatásairól. Most olyan mértékben a Corn Beltet, az amerikai kukorica-szójaövezetet elszennyezte ezzel a fajtával az Egyesült Államok, hogy akármilyen döbbenetes, nem tud tiszta kukoricát szállítani az az Egyesült Államok a világpiacra, ami egyébként a kukorica világpiacát meghatározta. Ez hihetetlen versenyhátrányt jelent az amerikai farmereknek. Akkor, amikor mondjuk a svéd kereskedő kiköti, hogy nekik ilyen mentes kukoricát lehet csak eladni, csak ezt hajlandó átvenni. Hogy tudja kiegyenlíteni? Nem egy. Értem, ugye el nem fogadhatom nyilván, és etikai alapon ez egy elképesztő helyzet, de legalább értem, hogy mi a motívum, amikor azt próbálják elérni, hogy mi is fogadjuk be ezeket a fajtákat, és mi se tudjunk tiszta kukoricát erre világpiacra szállítani. Zárójelbe jegyzem meg, hogy ez a fajta bioetanol gyártási mánia, amiről hallottok, részben ennek a problémának a megoldására szolgál, vagyis a szennyezett kukoricát, amit takarmányozásra sem lehet használni, otthon sem, és nem tudja eladni, mert nincs rá kereslet, megpróbálja alkohollá átalakítani, és egy
hogy mondjam, egy környezetvédő színben föltűnve alternatív energiaként próbálja eladni a világ előtt azt a fölösleget, amit egyébként így állított ő maga el. Tehát mélyen multinacionális tőkeérdekek mozognak. Annyit szeretnék csak tanulságként hozzátenni, hogy a globalizációnak ezt a hatását egy módon lehet kivédeni, ha a helyi gazdaságot és a helyi közösséget erősítjük. Vagyis a saját biológiai alapjainkra támaszkodunk. Nem véletlen, nem tudom, hogy mennyire ismeritek ezeket a történeteket, hogy a multinacionális tőke, amikor ezeket a fajtáit megpróbálja elterjeszteni, egyidejűleg megpróbálja felszámolni a helyi génbankokat. Indiától sorolhatom, Irak és a többi miért teszik rá a kezüket azokra a génkészletekre, amelyek valóban idézőben a nemzetbiztonsági kérdést jelentenek. Magyarországon is megpróbálták, vagy tegyem hozzá, az egyik akadémiai kutatóintézet stratégiai szövetséget kötött a Monsanto nevezetű multinacionális tőkeérdekeltséggel, hogy beépíti ezeket a génszekvenciákat a magyar fajtákba, miközben moratóriumot hirdetett Magyarország, tehát azért döbbenetes dolgok zajlanak itt. És egy második lépésben ez a stratégiai szövetséges megpróbálta rátenni a kezét a tápiószelei génbankra. Közvetítővel egy magyar intézeten keresztül tudott volna hozzájutni a Monsanto a magyar teljes génkészlethez gyakorlatilag. Tehát nem véletlen, a két dolog nagyon szorosan összefügg valóban, a saját génkészleteink és az évszázadok során itt kiválogatott fajtáinknak a fenntartása, megőrzése és terjesztése, a tájak adottságaihoz illeszkedő fajták kiválogatása és terjesztése, valamint ennek a multinacionális tőkenyomulásnak a megakadályozása, ez egymással nagyon szorosan összefüggő dolog. Tehát a belső gazdaságot erősíteni, a helyi közösségeinket erősíteni, a helyi piacainkat erősíteni, belülforgatni a dolgainkat, ciklusokat szervezni, mint ahogy a természetben is működik. Ez még a pénzt is belülforgatni, ha lehetséges, és nem kívülről a pénzt, és nem kiszállítani és behozni távol 1000 kilométerekről a holmikat, hanem belülforgatni kis egységekben a rendszert, és egy diffúz hálózati gazdaságot fölépíteni. Egy ilyenfajta vízió azt hiszem talán segíthet, vagy legalábbis valamilyen szinten kezelheti azokat a globalizációs problémákat, amelyek aztán ide vezetnek, ahol a Föld Matat, mert professzor beszélt. Bocsánat, rosszabb volt a picit. Talán. Sőt, nem. Azt egy kérdés. Én meg akarok elég hangosan beszélni, akkor törőle. Én azt szeretném ezt kérdezni, hogy valóban megdöbbent ez a példa a génmódosított kukorica és ez a moratórium hazánkban. Engem az érdekelne, hogy ennek őszintén örülök, hogy ezt már 3-szor sikerült visszaverni, csak hogy meddig van még erre esélyünk, hogy ez a moratórium ez fönnmarad. Vagy hogy milyen esélyeink vannak erre egyáltalán, mert nyilván egészen kézzelfogható és jól érezhetően mögött a tőkés csoportoknak az érdeke, akik nyilván 1000 szálon akár hazánkat függésben is tartják már. Ha most nagyon röviden akarok válaszolni, addig, amíg elhiszik, hogy van esélyünk. Nagyon tanulságos volt, amikor 2006-ban a géntechnológiai törvény módosítása kapcsán szembesültünk ezzel a helyzettel, akkor egy olyan helyzet alakult ki, hogy a géntechnológiai törvény módosításával kapcsolatban ellenőrző kormánypárt egyetértett, és valamilyen módon rám bízták ennek a problémának a kezelését, és nem véletlenül megkerestek ezek a multinacionális körök, ilyenkor beszokták keríteni az illetőt, van egy tarifa is állítólag, embereket, lelkeket vásárolnak, hogyha szabad így mondani ezt a dolgot. A tudományból is aztán ez nem jött be, és úgy hallom, újabban a gazdag, hangadó gazdák között próbálnak bevásárolni, akinek nem más a dolga, mint az, hogy azt mondja, hogy nekem bevált. Például egy szlovák gazdát hurcolnak föl alá, aki tényleg csak annyi dolga van minden konferencián, hogy a tudósok után ő is föláll a gyakorlat részt, és azt mondja, hogy nekem bevált. És ezért egy rendes pénzt kap, még a tarifáról is hallottam. Tehát ha nem hisszük el, hogy ezzel szembe tudunk fordulni, akkor persze nincs semmiféle esély. Nekem akkor azt mondták 2006-ban, hogy ne szórakozz, hát ennek semmi esélye nincs. Hát tudod te, hogy micsoda komoly tőkeérdekek mozognak itt, meg nemzetközi politikai érdekek, és a többi, és a többi. És sikerült egy olyan országgyűlési határozatot elfogadtatnunk, ami alapján a moratóriumot is megerősítettük, sőt, jöttek utánunk, most bocsánatot kérek, hogy így mondom, de hát végül utánunk jöttek például a franciák, utána jött a Sarkozy féle vonal, és Franciaország meghatározó ebben a dologban Európában. Tehát jönnek más országok is, mert elhiszik, hogy van egy példa, aki meg tudta csinálni. Az osztrákok, a görögök, a németek is utánunk jöttek, döbbenetes ugye, tehát különleges szerepe lehet Magyarországnak,
ebben az egész európai közösségben, ha komolyan fogja fel a feladatot, hogy mi a dolgunk, ha valóban hatni akar a folyamatokra, és nem egyszerűen sodródni azzal, ami történik, és tudomásul venni. Tehát az első pont, hogy elhiggyen. És van esélyünk, hogyha elhisszük. A példa mutatja, persze nem akármilyen lobby csoportok működnek az Európai Bizottságban is. Egy példát hadd mondjak el nektek, hogy működik ez az európai közösség. Ez egy tanulságos dolog. Az európai közösségnek van, ami ezt a problémát érinti, egy úgynevezett élelmiszerbiztonsági hivatal. Ez a bizottság mellett működő hivatal. Az élelmiszerbiztonsági hivatalnak van egy GM panelja, ami ezekkel a genetikailag módosított fajták körüli problémákkal, meg a bejelentett moratóriumokkal foglalkozik. Az Európai Unió élelmiszerbiztonsági hivatal GM paneljában pedig a multiknak közvetlen vagy közvetett megbízottjai ülnek. Magyarországon egy professzor ennek tagja, egy függetlennek nevezett professzor. Ez a függetlennek nevezett professzor Magyarországon, ráadásul szégyenletes módon, de hát az ember nem válogathatja meg a kollégáit az egyetemén. A Pioneernek a kísérleteit végzi Magyarországon, ezekkel a fajtákkal végzi a kísérleteit. Ő jelenti be a fajtáit. És ő az a testület, annak a testületnek független tudós tagja, aki arról kell, hogy döntsön, hogyha egy ország bejelenti, hogy valami gond van az adott fajtával, hogy ez igaz lehet vagy sem, a megalapozottságát ez dönti el. A magyar bejelentést követően talán 2 órát tárgyaltak és eldöntötték, hogy megalapozatlan a magyar bejelentés. Pedig egy ilyen köteg tudományos anyag állt a rendelkezésükre, hogy eldöntsék, mi történik. Tehát nem akármilyen érdekekkel ütközünk, persze, és belakták ezek a multik az európai intézményrendszer nagy részét is. Ezért szép a feladat. Ezért szép a feladat. Ugyan persze nekem azt mondták, hogy most elpackáztad, a gyerekeidnek van 5 gyermekünk, nekünk is, elpackáztad a gyermekeidnek néhány világ körüli útját. Na de valamit valami. Szóval nem eladó a világ. Szabad így mondani, talán vannak sokkal komolyabb értékek is annál, mint sem, amit pénzen kell lenni. És ezt kell tudatosítanunk, és ki kell a saját érdekeink mentén állnunk. És ha kiállunk, ezt találunk szövetségeseket. Ki más, hanem ti. Ugye mi mondjuk a magunkét, és próbáljuk, amit még lehet tenni, Gáborral együtt. De hát azért mondjuk, mert ez rátok fog hárulni ez az egész problémakör és ennek a megoldása és a feladata. Reméljük, hogy ebben tudunk nektek valamiben segíteni, ha mással nem nyitogatjuk a szemeteket, hogy értsétek meg, mi zajlik a világban, milyen folyamatok vannak a természetben, a társadalomban, a gazdaságban, és próbáljuk ezeket a folyamatokat először megérteni, aztán megpróbálni megtalálni a megfelelő megoldásokat. A diagnózis nagyon fontos, és utána jöhet az a terápia, ami ezt a betegséget kezelni tudja. Köszönöm szépen. Ehhez a kérdés rövid volt, de a válaszomnál hosszabb, bocsánatot kérlek. Elnézést, hogy ismét kezembe veszem a mikrofont, de nem tudom már megállni szó nélkül. Egyébként valaki utána akar ezeknek a disznóságoknak nézni, a Tipotex Hiadónál jelent meg most nemrégiben egy könyv, Monsanto szerint a világ, ez a címe. Nagyon hasznos információkat lehet belőle nyerni. Egy másik dolgot még hadd tegyek a GameBank problémához hozzá. Engem megdöbbentett az a tény, amikor azt hiszem, hogy talán 3 vagy 4 évvel ezelőtt a Science nevű újságból olvastam a hírt, hogy a Spitzbergákon épül most a legnagyobb világ GameBank raktára. Azért itt a Spitzbergákon, ugye, mert ott viszonylag alacsony a hőmérséklet, nem kell sok energiát befektetni a hűtésbe, a hozzávaló energia, amit még rá kell dolgozni, a szénként ott van helyben szintén. De az egésznek a beállítása az volt, hogy ha valamiféle nagy katasztrófa a világon elpusztítja szinte az összes köztermesztésben lévő növényünket, akkor valahol megmaradja. Szóval már vannak ilyen vészmadarak, akik már ezzel számolnak, hogy hát a világon valami nagy baj lesz és elpusztul minden. Még egy megjegyzést, sőt 2-t, sőt 3-at. A bioetanol kérdéséről csak annyit kell tudni, hogy ugye az most a olaj helyettesítéseként, mint jármű energiaforrás jön szóba. Ehhez tudni kell, az összes olaj problémához tudni kell ezt, hogy létezik egy olyan úgynevezett ROI érték. Ez
energy return, energiainvestálásnak a hányadosa. Na most az érdekesség az, hogy épp a bioetanol esetében az észak-amerikai kukoricával kapcsolatban kiderül az, hogy a befektetett energia több, mint amit kinyerünk. Tehát a földműveléshez, a gyomírtáshoz, a kemizáláshoz több energiát kell befektetni ahhoz, hogy utána etanolként kapjuk valamit. Tehát ha a bioetanollal működik az a mezőgazdaság, akkor az nem működik. A másik megjegyzés egy apró dolog, amit Jóska itt mellettem szintén hangoztatott, hogy a helyi gazdálkodás, nem csak a piac, a helyi gazdálkodás borzasztó fontos, és hogy ezt milyen szépen fogalmazta meg annak idején Tamási Áron, az nekem mindig eszembe jut, hogy amikor a Ábel Amerikában könyvében a néger szájában adja a Ábelnek az érdeklődésére, hogy hát mi végre vagyunk itt a világon, akkor azt mondja, hogy valahol otthon legyünk benne. Na most ez az otthonlevés, ez a régi embernek az egy legtermészetesebb dolog volt, tehát otthon volt, ő meg volt az ő maga élet körülménye azon a faluban, abban az általa művelt földön, erdőn, stb. És ennek megfelelően az rendbe tartotta, és nem úgy gazdálkodott rajta, hogy az kiveszem belőle hasznot, aztán odébb állott, mint ugye most, hanem ott hosszú távon a fiai, unokái és a leszármazottjai számára tartotta fönn az egészet. És ez az, amit nekünk vissza kéne állítani, és ez az, amiért annyit kell beszélni, mert manapság már a mezőgazdaságban nincs emberszinte, ugye az mind csupa gépműveli, és itt jön a legutolsó probléma, amit gondolom, hogy itt már körbejártatok az előző beszélgetésen, az olaj, és általában a fosszilis energia. Én teljesen meg vagyok döbbenve azon, hogy mennyire nincs tudatában, még a Tudományos Akadémia tagjai körében sem, nem tudom, hogy itt mennyire ismert, hogy tulajdonképpen ez a csodálatos fejlődés, ami az utolsó 2 évszázadban az emberiséget oda vitte, ahol most vagyunk, mert azért valljuk be, hát a technikai fejlettség az óriási, épületekben, mindenben látható. Ez egyetlen egy dologtól, a fosszilis energiától volt lehetséges. Korábban is ilyen okosak voltak, hát a görögök okosabbak voltak, mint mi, és nem jutottak ide, mert mikor kezdett az ipari forradalom kialakulni? Akkor, amikor a gőzgépet tudták valamivel, szénnel hajtani, aztán utána jött az olaj, ne felejtjük el, 150 évvel ezelőtt, pontosan 150 évvel ezelőtt fúrták az első kutat Virginia államban, és akkortól indult meg aztán az olaj, aztán jött hozzá a földgáz, és a szomorú dolog az, hogy ezek mind véges készletek, és e fölött óriási vita van, hogy mennyi az a véges, de hogy véges, az afölött senki nem vitatkozhat manapság. Én a legjobb tudásom szerint utána néztem mindenféle helyen, és kiderül az, hogy az olajnak a csúcsán túljutottunk, vagy most van, és ennek megfelelően ez egy óriási gond lesz. Tessék abban gondolkodni, hogy milyen bonyolult hálózati ellátási rendszerrel működik ez a globalizált világ. Az, hogy a szupermarketben van áru, amelyik ráadásul hol Új-Zélandról, hol Amerikából, hol Kínából, meg honnan érkezik, az annak a lehetősége, hogy meg van szervezve egy olyan bonyolult hálózat, amihez óriási mennyiségű energia kell a hálózat fenntartásához. Gondolj csak a közlekedésre, a szállításra, de egyszerűen a hálózatnak a létéhez. Na most, ha a fő energiaforrásunk, mert a kőolaj a fő energiaforrás, és a szén és a gázzal kiegészítve összesen kiteszi már körülbelül közel 90%-át a Föld összes energiafogyasztásának, az emberiségnek, akkor ez, ha lecsökken, és az olajcsúcsosán következik a lejtő, amikor egyre kevesebb jut egy főre, akkor ez azt is jelentheti, hogy a komplex rendszer egyszerűen nem tud fönnmaradni, összeomlik. Rengeteg ilyen közismert kísérlet létezik, úgynevezett nem egyensúlyi termodinamikai rendszerekben végeztek el ilyen kísérleteket, hogy energiabefektetéssel például különböző hőmérsékletű lapokkal egy folyadékot összekötünk, ezeket összekötjük folyadékkal, és ennek megfelelően kialakul egy mintázat, egy gyönyörű, érdekes mintázat, hogy áramlik a molekuláknak a sora ebben a vízben. Ha a hőmérsékletet csökkenjük, egy bizonyos pillanatnál az egész összeomlik. Hát ilyen összeomlásnak vagyunk tulajdonképpen kitéve, és ezt nem fogja fel az emberiség.
és nem igyekszik átállni olyan módon erre az új lehetőségekre, mint ahogyan azt kellene tulajdonképpen tennünk. Ennyit szerettem volna csak hozzá. Most egy kicsit tovább terelem a témát, és egyben az asztal túlsó végére szeretném adni a szót. Egy csomó kérdés van a fejemben, és egybe szeretném őket összesűríteni, mert fogy az idő. Volt szó ökológiai lábnyomról, hogy mindenkinek jutna 2,1 hektár elméletileg, bár akkor még ugye nem beszéltünk arról, hogy a vadon élő állatok hol fognak lakni. De benne van. Rajta laknak ők. Adtunk nekik. Jó. Szóval egy csomó kérdés van, hogy volt szó arról, hogy a mezőgazdaságnak egyik fajtája károsítja a biodiverzitást, másik fajtái még előnyösek is számára. Nyilván a biodiverzitáshoz be lehet hozni a városi asodást, egy csomó dolgot. Azt szeretném kérdezni, milyen lenne az ideális állapot, és most nem a tündérmese kedvéért, hanem nyilván, hogy elfelé lehet törekedni, vagy hogy ez nyilván megfogalmaz olyan célokat is, amit a politikailag, meg egyéni életben, meg akárhogy ki tudunk tűzni magunk elé, akár országos szinten, világszinten, vagy egyéni szinten. Úgyhogy azt a túloldalán kezdve azt szeretném kérdezni, hogy mégis hogy néz neki az a táj, ami harmóniában élne a természettel, és nem pusztítaná azt hosszú távon. Először egy gyors választ, hogy fogalmunk szerintem. Ugye az ökológia lábnyom az azt próbálja mérni, hogy mekkora hatásunk van a Földre. Ki mennyire tapossa a Földet. Igen ám, de nagyon nem mindegy, hogy ez a taposás konkrétan hogyan is zajlik. Mondok rá példát, vannak olyan tájak, ahol az emberiség taposó hatása lecsökkent. Ilyen például, megint közeli példát válaszolunk, a Kiskunság. Ott mindenféle okok miatt, most nem megyek a részletekben, drasztikusan visszaesett a mezőgazdaság, a táj belaklottsága is csökkent, és az 1 négyzetméterre jutó emberi hatás is töredékére, tehát tényleg töredékére ment vissza. Az eredmény nyilván micsoda, hogy a természet regenerálta önmagát. Most, ha kimegyünk a Kiskunságba, akkor 2 dolgot látunk. A tájnak egy kisebbik részén a természet valóban elkezdte regenerálni önmagát. Ez a kisebbik része a tájnak. A nagyobbik része a tájnak még rosszabb állapotban van, mint volt az emberi használat idején. Tehát az a bizonyos által említett kisparcellás mezőgazdaság utáni táj, a fölhagyott táj, az ökológia lábnyomában vesztett táj tönkrement, már mégpedig azért, mert amikor megszűnt az emberi hatás erre a tájra, akkor növények elkezdtek szaporodni. Na most melyik növény szaporodik gyorsan? Nyilván az, amelyiknek az a bizonyos növekedési rátája nagy. Na most vannak olyan növények Magyarországon is, amik Ázsiából vagy Amerikából érkeztek, ezeket özönnövényeknek vagy özönállatoknak hívjuk. Ezek nagyon gyorsan, inváziós módon tudnak terjedni, és ezért, amikor felszabadul a terület, akkor nem az őshonos növényfajok kezdenek el terjedni nagyon sok részen, hanem az akácas, ellenkorú, a gyalogakác, aranylesző, zöldjuhar, és sorolhatnak ezeket a növényeket. Tehát magyarul még, hogyha el is kezdjük ökológiai lábnyommal mérni az emberiség hatását a Földre, nagyon fontos azt is mérni, hogy na jó van, de milyen állapotban van a Föld egy adott lábnyom mellett. És ennek kapcsán mondanék el egy tudásszerzési lehetőséget, akit az ilyen érdekel. Ritkán adatik meg a magyar tudományban, főleg a botanikában, hogy nagy programokat lehessen csinálni, és hát a Vida tanára is hozzájárult ahhoz, hogy az elmúlt 8 évben fogta magát 200 botanikus, és bejárta az egész országot, és fölmértük azt, amit úgy lehet nevezni, hogy természetes növényzeti örökség. Tehát magyarul mit hagytunk mi Magyarország földjén, bükkösökből, nádasokból, láprétekből, és akit ez érdekel egy ilyen dolog, hogy mit hagytunk, most nyilván nincs most arra idő, hogy ezt megmutassam. Én hoztam itt néhány darab ilyen 50 darab leporellót, amiben föl lehet menni a honlapra és meg lehet nézni, hogy mi maradt a növényzeti örökségünkből. Tehát nem csak kulturális öröksége van az országnak, hanem van természeti öröksége is, és szerencsére erről is egyre többet tudunk. Ilyen kutatások kellene többek között ahhoz, hogy milyen legyen az a táj, amit fenntarthatóan tudunk használni, de azt gondolom, hogy kimondottan tudási hiányra szenvedünk. Hát valóban nehéz arra válaszolni, hogy milyen legyen a jövő.
Nemrég olvastam egy Bukárc nevű kutatónak a cikkét, a Poznań Institute-nak a munkatársa, aki az úgynevezett billenőpontokról beszél, a kipppunkte, ahogy mondja, és azt mondja, hogy azok a billenőpontok a globális összefüggésekben, amelyek a következő néhány kritériumnak megfelelnek, először is antropogén hatással létrejövő változások, másrészt még lehetne valamit tenni a változtatás érdekében. A harmadik, hogy 100 éven belül ez problémát fog okozni. A negyedik, hogy 1000 éven belül eléri az újabb stabil állapotát, és az ötödik pedig az, hogy emberek millióinak az életét fogja károsan befolyásolni. És 7 ilyen területet sorolnak fel, ezek közül 2 is olyan, amelyik a jégtakaró olvadásával kapcsolatos, illetve azzal kezdődik a probléma. Na most ők erre hivatkoznak, és amennyire én ismerem ezt a kérdést, erre valóban érdemes is hivatkozni, a tekintetben, hogy közvetlenül a jövőről beszélni nem nagyon érdemes, mert nem nagyon ismerjük. És szoktak erre sok más is mondani, a káosz elméletet és más is, vagy például az összeomlás, amit most professzor úr mondott, a hajszálsores összeköttetések modelljét. Éppen ezért véleményem szerint sokkal izgalmasabb az a kérdés, és reálisabb, hogy most mit lehet tenni. És ugye Angyán tanár úrtól hallottuk, ebben a kérdésben érdekes módon még olyan alapvető elvek sem érvényesülnek, mint az összeférhetetlenség elve. Ugye egy EU bizottság van, egy ilyen vagy ilyen panelben ott van az, akinek nem kéne ott lenni. Mégis, hogyha elérhetnénk azt az állapotot, amelyben értelmesen és következményekkel, tehát felelősen lehetne bizonyos alapelveket érvényesíteni, akkor én erre mondanám azt, hogy ez az ideális állapot, ez nem egy jövőbeli ideális állapot, de mégis az, mert még sincs ilyen. Tehát nem egy ilyen értelme nem utópia, hogy mindenki kellene megfelelni ennek a világnak, hanem egy nagyon reális lehetőség, de jövőbeli cél, amit el kell érnünk. És hát nagyon-nagyon örültem, amikor ugye ezelőtt néhány évvel az élőlánc körbevette a parlamentet, és ilyen kopasztyúkokat mutogatta. Ez a kutyacsont, vagy nem tudom helyett, nagyon ronda tyúkok. És célt ért, ahogy ismerjük a történetet, harmadszor is sikerült visszautasni, és akkor Ausztriában hívott fel egy olyan egyházi ember, akivel különböző konferenciákon ismerkedtünk meg, és gratulált nekem, akinek nem voltam ott, bár szóval szimpatizáltam az élőlánc akciójával, hogy hát meg tudtátok csinálni, nekünk is van reményünk. Ennél nagyobbat ebben az összefüggésben nehéz mondani. Az a megállapodás, vagy az az egyetértés, amely különben az európai egyházakat jellemzi ebben a pillanatban, az az, hogy bizonyos alapelveket próbáljuk megérvényesíteni. Ezek közül az első ilyen alapelv az a megalapozás elve. Ugye van ez a jó mondás, hogy primum vivere deinde filozofári. Először éljünk, aztán okoskodhatunk. Ez alapvetően fontos, nézzük meg, hogy mi mire épül rá. Tehát, hogy nem tesszük-e tönkre azt az okosságunkkal, a technikai, tudományos felkészültségünkkel, és esetleg az időközben beigazolódó hamis okoskodásunkkal, amiből éppen élnünk kell. A második ilyen elv az elővigyázatosság elve, erről Angyán tanár úr már beszélt. A harmadik a felelősség elve. Milyen érdekes, hogy senki nem vállalja a felelősséget ebből a pillanatban. Az a példa, amit hallottunk, hogy a Monsanto embere oda megy, és azt a gazdát veszi elő, hogy mit csináltál az én levédett produktumommal. Ez kifejezetten az a fajta eljárás, amikor támadással előzöd meg a számonkérhetőséget. Ki az, aki felelős most a pénzpiaci és gazdasági globális válságért? Csak úgy lehet megoldani, mert ilyen a természete, Global Village-ben élünk, ilyen a természete, hogy el kell osztani a felelősséget, el kell osztani a kárt is, és nem azoknak osztjuk el, nem tudjuk azoknak elosztani, akik okozták. Ez alapvetően bizalmi válságot és a felelősség kérdésének az asztalra kerülését jelenti. Ez egy kifejezetten nehéz kérdés, még a lelkipásztorkodás szempontjából is. Még generációkra visszamenően emberek most elvesztik esetleg a vállalkozásaikat. És amikor azt hallják, hogy az állam megsegíti azokat, akik tönkretették őt, akkor jogosan teszik fel a kérdést, hogy vajon ez milyen, kitalálta ezt, miért van ez? Tehát egy a felelősség ilyen értelemben biztosak lehetünk benne,
hogy nem érvényesíthető. A következő ilyen az a visszafordíthatóság elve. Hát ehhez kell érteni a dologhoz, de hát hallottunk már róla, hogyha beleépül egy módosított genetikai rész egy másik növénybe, akkor onnantól kezdve ellenőrizhetetlenül terjed tovább. A következő a regeneráció elve, ugye, ami szintén nincs a kezünkben, hogy visszaépítsünk egy rosszul működő, most már nem kísérletet, hanem a szabadba is kiszabaduló, elszabaduló kímérák adott esetben. És az utolsó pedig a megosztás elve, amiről pedig szintén nagyon nem szól a történet, hiszen az, hogy én magam adom a totál herbicidet is meg, vagy ezt a Roundupot is, meg azt a növényt is, amelyik rezisztens erre, hát ez kifejezetten azt jelenti, hogy az összes nagymama, meg a nagypapa, aki eddig vetett, és a konyhaablakban nevelte a kis répa, vagy én akár paprika magokat, mostantól nem lesz erre esélye. Nem, hogy megosztásról nincs szó, hanem kifejezetten az elvételről van szó. És hát ezeket, tehát összefoglalva, lehetne érvényesíteni. Hogyha sikerülne érvényesíteni, akkor ez egy olyan cél volna, ami reális, ebben a pillanatban még álomnak tűnik, de hát ezért lehet dolgozni. Csak hogy mit lehet tenni, én erre azt mondanám, hogy mindenki próbálja önvizsgálattal megnézni azt, hogy mitől olyan nagy a lábnyoma, és visszafogni a dolgokat. Ajánlom azt, hogy valaki nézzen utána, valaki módjában van utána nézni. Nézze meg az interneten a 2000 Watt társaság, ez a 2000 Watt Society. Svájcban megcsinálták azt, hogy egy alapos méricskélés után kiszámolták azt, hogy egy átlagos svájci polgárnak tulajdonképpen mennyire kell összehúzni a nadrágszíjat ahhoz, hogy fenntartható módon és ráadásul a rájutó fair hányadnak megfelelően éljen. Kiderül az, hogy körülbelül az energiájának a negyedét lehet csak felhasználni. Most ezzel kell nekünk is számolni, és ezekből kellene gondolkodni. Fogyasztásban, közlekedési, felesleges közlekedésekben, áruknak a vásárlásánál mindig ugye a helyi termékek vásárlásából csökkentjük a lábnyomainkat, a felesleges autózgatással csökkentjük, ha azokat elhagyjuk, azzal csökkentjük a lábnyomunkat, és így tovább. De általában hozzá kell szoknunk ahhoz, hogy nem mindig lesz jobb és szebb az egész emberiség anyagi szempontú helyzete. És ezért fontos, hogy inkább a nem anyagira kellene valami többet koncentrálni. Ott is meg lehet találni az örömöt és a hűséget. Ezeket kellene jobban kihasználni. Még egyet hadd mondjak, talán sokan tudják, hogy megalakult a Magyarországon a Nemzeti Fenntartható Fejlődés Tanácsa. 32 emberből én is köztük vagyok, és nagyon kemény munka folyik itt. A bizottságon belül talán vagyunk 3-4-en, akik komolyan veszik a fenntarthatóság fogalmát, de most már eljutottunk oda, hogy a többiek legalább nem annyira ellenkeznek. És készült is egy jelentés, ami szintén olvasható a Nemzeti Fenntartható Fejlődésnek a honlapján, amelyik fölméri a magyar helyzetet, borzasztó, hogyha valaki tisztességesen végigolvassa. Van egy hosszú verzió, az egy 100 oldal körüli anyag, ez egy év munkájából készült el, és van egy rövidebb, egy 25 oldalas összefoglaló. Ez utóbbi nem tudom, hogy föltették-e már, de mostanában kerül fel a honlapra. Tessék megnézni, és tessék ebből is ötleteket meríteni, hogy mit kéne csinálni. Kevés időnk van, úgyhogy azt szeretném, hogy közületek valaki szeretne kérdezni, hozzászólni, akkor nektek adom a lehetőséget. Kedi Zsolt vagyok a Nemzetközi Fejlődés és Erőforrások Kutatócsoportjától. Ugye
keresztény emberként felelősségünk van a teremtett világ fölött. Én azt gondolom, hogy viszont a köreinkben elérhető információk azok nem igazán jutnak el még hozzánk se. Tehát a püspökkari körleveleket felolvassák nekünk és meghallgatjuk, de aztán igazán ebből nem születik semmi. Az a kérdésem, hogy én magam keresztény emberként javaslom, mi lenne akkor, ha felállna egy teremtésvédelmi intézet valamelyik. Kicsit hangosabban, mert rosszul hallom. Tehát felállna egy teremtésvédelmi intézet, mondjuk valamelyik intézményünkben, ami gyakorlatilag azt segíteni, hogy azok az információk, amik így megvannak valahol, de szegmensekben, darabokban, azok összeállnak egy egész képé, javaslatokat lehetnek kidolgozni különböző csoportoknak, föl lehetne karolni kezdeményezéseket, ebbe bele lehet vinni magát az ökumenizmust is, tehát a különböző felekezetek, egyházak ugyanúgy benne lehetnének, és gyakorlatilag segítséget nyújtani az embereknek, hogy mit is tehetnének konkrétan, hogy van-e ennek egyáltalán esélye. Van is ez már, ugye felelősségünk a teremtett világért címben, úgyhogy ez mindenkinek ajánlom a figyelmébe, de hát, hogy ezt külön még egy szervezet felállítását igényelni, lehet megpróbálni. Én nem tudom, hogy kinek ilyen véleménye van, de bizottság, az biztos, hogy van elég már. Hát nem olyanra gondoltam persze, amely nem tesz. Az nem én vagyok illetékes, Jánosnak kéne valamit mondani, mert létezik azért egyfajta csíra, egy jogintézmény, ami most nemrég jött létre. És én ezt kifejezetten jónak gondolom, ez a Jövő Nemzedékek Országgyűlési Biztosa, az ombudsman. Fülöp Sándor és Körzete János is ott dolgozik, egy nagyon jó csapata van. Akár e körött kiépíthető még egy szélesebb körben egy olyan típusú megközelítés is, amiről beszéltél. Én is azt gondolom, hogy kéne egyfajta független intézményszervezet, ami részben az információkat továbbítaná, illetve a bejövő információkat földolgozva, értelmezve, az emberekhez visszajuttatva. Jelzem, egyébként a parlamentre is ráférne, meg a törvényhozásra, hogy ilyen típusú információkhoz jusson. Laikusok gyülekezete, hogyha szabad így mondani. Az ostobák bátorsága egyébként ilyen közegben törvényeket hozni, és mint a szivagy szívnák ők is magukba ezeket az információkat, látom. Tehát egyfajta pedagógiai munka is lehetne a parlamentnek a fölvilágosítás és a képviselőképbe helyezése. Döbbenetes, amikor egy-egy konkrét példa kapcsán, mondjuk egy módosító indítvány kapcsán derül, hogy azt sem tudja, hogy milyen következményei vannak annak a fajta beavatkozásnak. De én azt hiszem, hogy az az intézmény, a Jövő Nemzedékek Országgyűlési Biztosa és annak a környezete, az talán ambícióiban is maguk is erre gondolnak. Egy ilyen, és nagyon aktívan kezdett ez az intézmény dolgozni, hihetetlenül hasznos az, amit végeznek génbankok ügyében, a tiszai probléma megoldása kapcsán, tehát elkezdődött ez a munka. Legalábbis én érzem a parlament felé, lehet, hogy ez kifelé még a közönség felé nem működik így, de talán értelmes lenne akár az ombudsmani tevékenységet is még jobban a közönség felé is fordítani, és tényleg egy ilyen közvetítő szerepe lehetne ennek a jogintézménynek, ami mondom, egy nagyon jövőbe mutató, előremutató dolog. Én kifejezetten örömmel veszek minden olyan elemzést, amit készít ez a hivatal, és segít abban, hogy ezeket a problémákat valahogy a közjó mentén próbáljuk megoldani. Ugye itt erről szól a dolog, amikor itt említettétek azt, hogy hát hogy is néznek ki, és mit kéne tenni, hogy is néznek ki. Most te csak tájra gondoltál, de egy társadalomról van azért szó végül is, hogy is néznek ki az a magyar társadalom, hogy mit kéne tenni, azért ehhez két mondatot én is, hogyha hozzátehetnék. Azt hiszem, hogy amit Forten mond, hogy tudnélik, és aztán mások is, hogy tudnélik egyfajta modern kétpártiság alakult ki a világban, ahol az egyik oldalon állnak a globális tőkeérdekek, és tegyük hozzá a helyi rezidenseikkel, akik az adott társadalmakba beépülve készítik elő a terepet a multinacionális tőkének az érdekei érvényesítése szempontjából. A másik oldalon állnak a helyi közösségek és a természet értékei érdekei. És ugye azt mondja, hogy abból van a baj, hogyha az állam, amit egyébként a közösségek pont azért tartanak fönn, hogy a közjót szolgálja és korlátok közé szorítsa ezt a fajta együgyű tevékenységet, amit a saját érdekei mentén a globális tőke művel a világgal, hogyha az állam, még akkor is, hogyha nem olyan erős, hogy sokszor a nemzetállamok fölé is
fölé helyezkedik ez a tőke erejével. De hogyha az állam maga fogja magát és átáll a tőke oldalára, tehát az intézményei, a jogrendje, a költségvetése és a többi mind inkább a globális tőke érdekeit szolgálja, sem, hogy a közjót védené és az eredeti funkciói szerint járna el. Tehát egyfajta, úgy elindult azért Európában egy ilyen úgynevezett ökoszociális piacgazdasági modellre épülő állammodell. Az állam igen, újra visszaveszi ezeket a közjó szempontjából fontos funkcióit, és a környezeti és társadalmi, a közjó szempontjából beavatkozik ebbe a piacba, erős állam kell. A neoliberalizmus az igazán, ami ezt a fajta tőkenyomulást elősegíti a világban, nem véletlen, ez tulajdonképpen az ideológia alapja. Az áruk szabad áramlása, a tőke szabad áramlása, mindenféle szabad áramlása a világban kontroll nélkül. És egy motívum vezéri, ez a fajta profitabilitás, a profit növelés. Ezt kordába kell szorítani. Ha ezt nem sikerül, akkor az egyéb megoldások is kisebb hatékonysággal működnek. Tehát itt nagyon komoly dolog van, hogy visszavegyük az államunkat, mondjuk így. És azt a funkciót ruházzuk az államunkra, ami az funkció. Közjó szempontjából kell elkölteni azokat a pénzeket, például, hogyha most ilyen nagyon konkrét akarok lenni, amit egyébként arra szedtünk össze, hogy a közjót szolgálja, az adó. Nem a tőke érdekek mentén kell elkölteni azt a pénzt, amit mindannyian összeadtunk, hanem igen, a közjó mentén. Olyan megoldásokra, amelyek környezeti és társadalmi szempontból, a közjó szempontjából mérhető eredményt adnak, és jó eredményt adnak, és nem máshol elkölteni ezeket a pénzeket, hogy egész konkrét lépésekről is beszélünk, hogy mit kéne tulajdonképpen tenni. Elment az idő, már Molnár Zsolt még értünk számmal, hogy még hozzászólt, azt kérem, hogy tényleg rövid. De szívesen odaadom még a szót, csak azt is hozzáteszem, hogy ez lenne egyben az árszó. Jól, ne! Nekem nagyon-nagyon tetszett ez a kérdés, mert hogy mind kutatóként, mind magánemberként pontosan ez a probléma érdekel. Tehát, hogy honnan szerezzük meg azt a tudást, azokat az ismereteket, ami a Liza professzor által is felvázolt világnézetváltáshoz szükséges. És direkt így két oldalról adná meg a választ, egyrészt egy kutatói, másrészt egy magánéleti válasz, hogy én ezt hogy próbálom megcsinálni. Ugye a botanika egy szaktudomány, azért szaktudomány, mert nem az egészet vizsgálja, hanem abból egy kiszakított részletet. Éppen ezért egy botanikusnak a tudása egyre inkább elidegenül a világhoz. Egy ugrást tennék most a rövidség kedvéért, hortobágyi pásztoroknak vizsgálom a természet ismeretét. Tehát ők mit tudnak a természetről, és aztán közben meg a természetvédők természetismeretét is kutatom. És a kettő drasztikusan különbözik. És az IUCN-nek az egyik vezető emberétől megkérdeztem, hogy mit gondol ő erről. És annyit mondott, hogy akkor ők rossz botanikusok. Mert hogy egy tájban élő ember tudását nem ismerve megtervezni egy tájnak a használatát, az egyszerűen etikátlan. Tehát azt gondolom, hogy az egyik az, amit tehetünk a megismerés szempontjából, hogy tágabbra nyitjuk a perspektívánkat, és olyan dolgokat is elkezdünk vizsgálni kutatóként, ami hagyományosan nem része a tudománynak. A tudománynak ugyanúgy 5 éven belül nagyon meg kell változnia, mint a világ többi részének is, egészen más kell kutatnunk 5 év múlva. És akkor a magánemberi válasz, hogy magánemberként hogy tanítom a 2 gyerekemet arra, hogy mi lesz itt 5 év múlva. Azt nem tanítottam nekik, hogy figyeljetek, itt most össze fogunk omlani, mi előbb halunk meg, mint ti, és akkor így happy karácsony. Ez így nem működik. Mindenképpen valamit kell feladatot kapniuk, és az egyik, amit meg lehet tenni, hogy megmutatni nekik, hogy villany nélkül lehet élni. Ez egy nagyon egyszerű szülői feladat. Szerencsére vannak Magyarországon is, meg az elszakított részeken is olyan települések, ahol beindult az úgynevezett ökoturizmus, amit ennek lehet egy olyan ágát is csinálni, ami nem a turizmus részét, hanem a megélés részét csinálja. És sikerült mind a 2 gyermekkel megtapasztaltatni azt, hogy lehet úgy is boldogan élni, ide föl van írva a szomszéd papírra, hogy intellektuális öröm. Ja, igen. Igen, és menjünk el a nagyszülőkhöz, menjünk el olyan falvakba,
és néhány nap, néhány hétig éljük meg azt a világot, hogy hogyan lehet kenyeret sütni villany nélkül. Azt mondta például az egyik ilyen ismerősünk, hogy ez a kemence több családot is kiszolgál. Rögtön fölírtam, több családot is kiszolgál, nyilván megosztják. Nem, ez kiderült, hogy ezt időbe gondolja. Tehát, hogy 60 évet kiszolgál egy kemence. De a lányom is rögtön belebolondult az ilyen gyógynövényes dolgokba, és nyilván ennek vannak modern részei is, de vannak olyanok is, hogy azt is lehet ajándékozni, hogy különböző gyógynövényeket készítek karácsonyra. És ezek azok a pici-pici lépések, amiből, hogyha az ember megtapasztalja mondjuk a villany nélküli világot, akkor rájön arra, hogy ezt igenis meg tudja otthon csinálni. Nem csak úgy lehet energiatakarékosabban élni, ahogy úgy szoktam mondani, van a globalizációs zöldülés, vannak a legkülönbözőbb ilyen internetes oldalak, hogy hogyan energiát csökkenteni. Úgyhogy tartsuk meg a mai világképünket, és csökkentsük az energiát. Nem, ne tartsuk meg a mai világképünket, attól fog csökkenni a felhasznált energia. Hát én azt javaslom, hogy aki csak tud, az menjen el a nagyszülőkhöz, menjen el a falvakba, és élje meg, hogy milyen volt a világ régen, és találjuk az örömünket.